Szilágyi Domokos tréfás mese. Mondja egyszer édesapám: hallott, fiam Péter? Kifogyott már a padláson a jó kolbász étel. Rakj szekérre 2 pár ökröt, s fogj be 4 zsáklisztet. Eredj vélük a malomba, s hoztok, amit visztek. Én a szénahányó villát 2 marokra kaptam. Az ökröket sürge-fürgén szekérkasba raktam. Befogtam a 4 zsáklisztet, s gyűjte! Hojszra, csára! Oly igaz, minthogy a nevem bokorugró-sára. Pali Molnár ül a parton, s mint a szeszgyár, úgy pipál. Ráköszönök: szép jó estét, fényes délben senki pál. A minap még itten láttam, hová lett a malma? 1-2-re megkerítse, élve, avagy halva. Mondja erre: bíz a malom meghűlt a sok víztől. Reggel este, éjjel-nappal köhétsel meg prüszköl. Láza is van, s mint egy dézsa, földagadt az orra. Elmentán a korcsomába egy kis forralt borra. Indulnék, de jön a malom szembe. Hát hót részeg, azt trikoltja: itt se vagyok, megyek s eprészek. Úgy elszaladt, hanyott homlok, kecskebukát vetve, mintha várná az oldalban eprészni a medve. Utcu, én sem voltam lusta, a hátára szöktem, fölzabláztam, kantároztam, aztán köd előttem, köd utánam elnyargaltunk, s hogy megtértünk este, Pali Molnár pipált még, s a csillagokat leste. Azám, de a 2 pár ökör, s hol a 4 zsáklisztem? Elmentek volt megfürödni lenn a patakvízben. Arra úszott épp egy apró szivárványos ökle. A bendőjében eltűnt a liszt, s apám 2 pár ökre. A Molnárnak fájt a foga egy kis szekérhúsra. Nosza nyomban leütötte, aztán meg is nyúzta. Nyásra húzta, megsütötte, istenesen beevett. Mondta is, hogy nem kóstolt még ilyen finom szekeret. Mit tehettem? Hazamentem. Édesapám várt már. Hát te fiam, ugyan biza, hol a súlyba jártál? Elmeséltem, hogy volt, mint volt, ő meg nagyot nevetett, s úgy megdicsért, majd letépte 2 felől a fülemet.